Változás. Új kötelezettségekkel kell számolniuk a kedvtelésből tartott állatokkal kereskedőknek. Egy tál ételt, új kampányt indított a Példaegyesület. Közösségépítő program május 1-én, idén is megszervezte sportnapját a Lions Club. Köszöntöm Önöket, a Moson-Magyaróvári Városi Televízió híradóját látják. Új rendelet lépett életbe, amely által hatékonyabban lépnek fel a kutyaszaporítókkal és az illegális kisállatkereskedőkkel szemben. 2021. április 1-től ugyanis felír azonosítóval kell rendelkeznie annak, aki kedvtelésből tartott állatokkal kereskedik. Az ilyen célú tevékenységet a Nemzeti Élelmiszerlánc Biztonsági Hivatalnak be kell jelenteni. Magyarországról évente több tízezer kutyát adnak el az Európai Unió tagállamaiba. Ezek nagy része fél évnél fiatalabb, és kutyaszaporítótól törzskönyv nélkül kerülnek a kisállatpiacra. Az EU tagállami visszajelzés alapján a Magyarországról származó kutyakölyköket sok esetben illegálisan és túl fiatalon szállítják. Ez ellen próbál fellépni a Nemzeti Élelmiszerlánc Biztonsági Hivatal egy új április 1-től bevezetett rendelettel. A Nemzeti Élelmiszerlánc Biztonsági Hivatal által működtetett élelmiszerlánc felügyeleti információs rendszer, röviden felé rendszer, az egy hatósági nyilvántartás, amely az élelmiszerlánc szereplőit tartja nyilván. Ebben a rendszerben számos szereplő szerepel, ami mostantól újdonság, hogy a kedvelésre tartott állatok forgalmazásával foglalkozók is felír köteles tevékenységi működésbe kerülnek. Ez azt jelenti, hogy a Nemzeti Élelmiszerlánc Biztonsági Hivatal röviden NÉBIH ügyfélrendszerén keresztül be kell jelentkezni azoknak, akik kisállat forgalmazásával foglalkoznak. Be kell jelenteni az ügyfélre, illetve a tevékenységre vonatkozó adatokat nyilvántartásba vétel céljából. Ezután a NÉBIH felír azonosítót állapít meg a nyilvántartásba vétel igazolására. Az új szabályozás által a szaporítók a hatóságok látókörébe kerülnek. Ennek két eredménye is lesz. Az egyik az, hogy a kiskutyák már megszületésük pillanatától nyomon követhetőek lesznek a hatóság számára. A másik oldal pedig, ami talán még fontosabb, hogy a vonatkozó állatvédelmi előírások már a kiskutyák megszületése pillanatától megkövetelhetők lesznek és ellenőrizhetők lesznek a szaporítóknál. Dr. Novák Péter állatorvos szerint fontos különbséget tenni szaporító és tenyésztő között. A tenyésztő minden esetben szerződéssel és származási lappal együtt, csippel ellátva több féregtelenítés után és több oltással együtt adja át a nála született kölyköt az új tulajdonosnak. Meglepően állatbarátként nem nevezhető körülmények között tartanak kutyákat, pici ketrecbe bezsúfolva, minél több szukakutyát tartanak, egészen elképesztő körülmények között, és nem megfelelő, sokszor konyhai maradékon tartva őket, akár évente két fialást is lehoznak nála, csak azért, hogy minél több kiskutyát tudjanak értékesíteni. Az állatorvos azt tanácsolja minden leendő gazdinak, hogy lehetőség szerint ne apró hirdetésekből választanak állatot. A menhelyek nagy része teltházzal működik. Ha valaki örökbe fogad, két életet is megment. A felszabadult hellyel ugyanis egy másik rászoruló állat is lehetőséget kap a jobb életre. Ha viszont a vásárlás mellett döntenek a leendő gazdik, akkor minden esetben ellenőrizzék az állat származását, az oltásait és ragaszkodjanak az adásvételi szerződéshez, ahol az eladó elérhetősége megtalálható legyen. A járványhelyzet miatt ezúttal pénzbeli felajánlásokat vár a Példaegyesület, amiből május 20-a után a rászoruló családoknak vásárolnának élelmiszercsomagokat. A felajánlásokat akár utalással is el lehet juttatni az Egyesülethez, de a város több pontján, valamint a térségben is adománygyűjtő dobozokat helyeztek ki, amiben szintén várják az összegeket. Akár 500 forint is nagy segítség lehet azoknak a családoknak, akik a járványhelyzet idején kérnek segítséget különböző szervezetektől. A Példaegyesületet már a tavalyi évben is több nehéz helyzetbe jutott család megkereste, akkor tartós élelmiszert gyűjtöttek,
A kampányhoz pedig magánszemélyek, valamint cégek is csatlakoztak. A tavalyi évben megkerestünk rengeteg céget, magánszemélyt, akik segítettek összegyűjteni az élelmiszert, de ugye az idén a pandémia miatt ez nem jöhetett létre, mert vigyázunk nagyon ugyanúgy a cégeknél a dolgozókra, ugyanúgy a saját példaegyesületes tagjainkra, mert ugye elég sok tag betegedett meg, elveszítettünk tagokat, és akkor így úgy gondoltuk, hogy az idén a gyűjtést bankszámlára fogjuk kérni. A járványhelyzet miatt az egyesület ezúttal nem élelmiszerfelajánlásokat vár, hanem meghirdette az egy tál étel kampányát. Ennek keretében május 20-áig pénzbeli adományokat fogadnak. Különböző formái vannak. Az egyik lehetőség az, hogy a példás.hu honlapunkra rákattintanak a kedves adományozók, és az adományozók fül alatt több lehetőséget is találnak. Tehát egyrészt lehet a bankszámlánkra utalni, illetve a Barion rendszeren keresztül nagyon egyszerűen, gyakorlatilag egy-két kattintással el lehet juttatni, akár már 500 forintot is, tehát igazából egy kávé árával is lehet ezt a kampányt támogatni. Mosonmagyaróváron és a térségben több adománygyűjtőládát is elhelyeztek, amikben szintén várják a felajánlásokat. A kampányhoz a civil felajánlások mellett több vendéglátóhely, bolt, valamint vállalkozó is csatlakozott. Fontosnak tartjuk, hogy egy olyan élethelyzetben vagyunk, hogy megtehetjük, hogy segíthessük, akkor tudjunk támogatni egy ilyen egyesületet. Régen is voltak a rendezvényen kihelyezve dobozaik, most is van a bázis bisztróban egy dobozuk. Télen helyet biztosítottuk nekik ilyen adományátvételnek, illetve rászorulók itt el tudták venni az adományaikat. Volt egy nagyszabású Mikulás buling tervezve, ami sajnos a járvány véget elmaradt, de a jövőben ezt beszeretnénk pótolni. Az összegyűlt pénzből május 20-a után élelmiszercsomagot állít össze az egyesület, amikkel mintegy 50 családnak segítenek majd. El kell mondanom, hogy kb. 230 családdal tartjuk a kapcsolatot. Most így újonnan szerintem egy ilyen 40-50 család kért segítséget. Ugye van, aki szinte folyamatosan szeretné, hogyha tudnánk élelmiszercsomagokkal segíteni őket. Aztán így, hogy mondjam, így szeretnéket beosztani, hogy ha nem is minden alkalommal, de mondjuk egy-két hónap elteltével tudjunk vinni meglepetéseket. Az egy tál ételt kampány részletei megtalálhatók a példás.hu honlapon, a felajánlásokat pedig az adománygyűjtő doboz mellett az egyesület bankszámlájára várják. Az idei évben ismét sportnappal várta az érdeklődőket a Mosonmagyaróvári Lions Club, ezúttal május 1-én. A sportolni vágyókat Mosonmagyaróvár-Győr, Mosonmagyaróvár útvonalon várták, a távba pedig bárki bárhol csatlakozhatott. A sportnap elsődleges célja, hogy ápolják a kapcsolatot klubtagok, szimpatizánsok, támogatók és támogatottak között. A Lions színeiben pompázó, sárga és kék lufikkal díszítették azok bicikliét, akik részt vettek a Mosonmagyaróvári Klub által szervezett sportnapon. A rendezvényt 2 éve indították útjára, tavaly az időjárás miatt elmaradt, idén pedig szűk körben, de ismét megszervezhették az egészségnapot. A Lions Klub nagy hangsúlyt fektet a sportra, az esélyegyenlőségre, az elfogadásra és az egymásra figyelésre, ezeket pedig a sportnapon is igyekeztek erősíteni. Egyrészt sportolunk, tehát mindenki a saját ütemében tud, de sportol. Másrészt pedig egy picit együtt vagyunk, picit találkozunk azokkal, akik szintén így gondolkodnak, és a Lionsnak most ebben az évben nagyon kevés rendezvénye valósulhatott meg a Covid miatt. Ez szabadban van. És büszke vagyok, hogy ezt így össze tudtuk hozni. Az idei rendezvényen is részt vettek olyan szimpatizánsok, akik 2 évvel ezelőtt az első közös biciklizésen, és 15 éve állandó vendégei az elfogadásnapi programoknak. Az idei sportnapon részt vett Izsó László és lánya, Veronika is, aki sérüléssel és autizmussal él, a helyi Lions Club pedig évek óta segíti a családot. Gondolom, hogy a Veronika 17 éves, tehát 17 éve vagyunk benne be a flowban, és nagyon sokat változott, és fejlődik, és javul az, hogy mondjam, mind az elfogadás, mind a környezet, ami körülvesz minket. A közös készülődés után a résztvevők elindultak a Mosonmagyaróvár-Győr, Mosonmagyaróvár útvonalon. A távba bárki, bárhol bekapcsolódhatott, és útközben abba is lehetett hagyni a közös kerekezést. A sportnappal Pető Zsolt felkészülését is támogatta az egyesület. Azzal, hogy kiállunk mellette, és hogy nagyon szeretnénk, hogyha végül is sikerülne neki a
a kvótát megszerezni, mert azt látjuk, hogy rengeteget dolgozik, és teljes egészében emberfeletti munkát végezve odaáll az ügy mellé, meg emeli az ügy mellé is, tehát nálunk is kimagasló munkát végez. A járványhelyzet miatt a mosonmagyaróvári Lions Club programjai közül több is elmaradt az elmúlt egy évben, de a remények szerint ezeket hamarosan pótolhatják majd. Ezekre a programokra pedig minden érdeklődőt sok szeretettel várnak majd, akik támogatnák az egyesület munkáját. Idén is megszervezik a tavaszi lomtalanítást Mosonmagyaróváron. A lakók a május 25-i héten a Gabona rakparton található hulladékudvarban helyezhetik el a hulladékot, amihez lakcímkártya bemutatása szükséges. A háztartási lomot szétválogatva, szelektíven a kihelyezett gyűjtőedényekbe kell rakni. A www.kisalföldikhk.hu honlapon folyamatosan tájékozódhatnak a hulladékgyűjtéssel, ártalmatlanítással kapcsolatos aktualitásokról, a hulladékudvar működéséről, az elhelyezhető hulladékokról, annak feltételeiről, a díjfizetés módjáról. Püskén szerepelt a 23. fordulóban a Krédóbusz Mosonmagyaróvár B. A hazaiak vesztenivaló nélkül léphettek pályára, és így is kezdték a mérkőzést, hiszen már az 5. percben sikerült megszerezniük a vezetést. Az első félidő végén mégis 3 gólos vezetéssel pihenhetett meg a Krédóbusz. A második félidőben 2-2 gólt sikerült szereznie mindkét csapatnak, így a mérkőzés végeredménye 3-6 a Mosonmagyaróvár javára. Néhány mondatban az elkövetkezendő napok időjárásáról. Pénteken egy hideg front éri el a hazánkat, ismét több felé alakulhat ki zápor. Élénk, olykor erős lesz a légmozgás, napközben 17 fokot mérhetünk majd. Szombaton csökken a csapadékhajlam, marad a viharos szél és a 17 fok. Vasárnap sok napsütésre, felmelegedésre van kilátás, de marad az erős szél. 22 fokig melegszik a levegő. Kedves nézőink, mai hírhátterünk vendégei Blahovics Márta és Nitzerné Samu Tímea, a Teátrum ad Flexum színházi tagjai, akikkel Segesvári Zsolt beszélget. Pénteken 19 órától a Gázfröccs című magazinműsort vetítjük. Hétvégén technikai okok miatt adásunk szünetel. Friss hírekkel legközelebb május 11-én, kedden 19 órakor várjuk Önöket. Tartsanak velünk a továbbiakban is, kollégáim nevében is kellemes hétvégét kívánok, viszontlátásra!